megpróbálunk nyerni a hátra három meccset, és drukkoljunk, hogy a Vid is hibázom. A Ferencváros játékosa Leandro ezt még a Vasas elleni döntetlen mérkőzés után mondta. A videóton viszont nem hibázott a kiesés ellen menekülő Vasas ellen, 3-0-ra megverték a piros-kékeket. Ellenben a Fradival, akik a Honvéddal szintén csak x-elni tudtak. A zöld-fehérek vezetőedzőjét az összecsapás hajrájában a játékvezető elküldte a kispadtól. Tomás Dól egy meccses eltiltást kapott, amit a Diósgyőr elleni meccsen kell letöltenie, így Máté Csaba irányítja majd a zöld-fehéreket. Az utolsó percekre maradt ez a szituáció. Maga a mérkőzés, azt ugye elmondtuk a meccs után is, hogy azt kaptuk, amit vártunk, egy szorosan védekező Honvédot, amelyet szerencsére sikerült feltörni egy góllal. Akkor úgy gondolom, hogy voltak lehetőségeink, hogy azt a nagyon fontos második gólt is megszerezzük. Ezt elhibáztuk, majd ezt követően kaptunk egy vitatható 11-est, amelyel egyenlített a Honvéd, és kialakult a végeredmény. Ment a csapat a végéig, voltak is apró lehetőségeink, de ebben az időszakban benne volt az is, hogy a Honvéd szerzi a gólt. Nagyon sajnáltuk, mert ez nagyon fontos két pont volt számunkra. Olyannyira, hogy a Videóton és a Ferencváros között már 3 pont a különbség a bajnoki címért folyó küzdelemben, és már csak 2 mérkőzés van hátra a szezonból. Pont egyenlőség esetén a több győzelem a fehérváriak javára döntene. Az utolsó 2 fordulóban a Fradinak 4 ponttal kell többet szerezni a riválisánál. Már nem lehet számolgatni, ugye mi már abszolút nem hibázhatunk, tehát meg kell nyernünk a 2 mérkőzést, és meg kell nézni, hogy ez mire elegendő a tabellán. Az zöld-fehérek játékosa, Janek Sternberg úgy véli, még korán sem úszott el számukra a bajnoki cím. Azt gondolom, hogy meg lehet. Jó hangulatban van a csapat, nekünk csak az a dolgunk, hogy a gólhelyzeteinket értékesítsük. És természetesen reménykednünk kell abban is, hogy a Honvéd nyerjen a Videóton ellen, vagy legalábbis egy döntetlent harcoljon ki. A Videóton is a rivális csapat botlásában bízik, de a fehérváriaknak nem lesz könnyű dolguk a Honvéd ellen. Az emberben mindig ott van, hogy él az a bizalom, hogy hát ha a másik csapat hibázik. Bíztunk benne, és szerencsére össze is jött.